A Valassán, azaz DJ Wallace. Na ő kezdte játszani tavaly nyáron ezt a lemez. Szerintem menni fog. Tabasco! Sérleted magad, mindegy kurva. De jól csinálod. Ő nem DJ, várjál. Kétgyermekes családapa is. Rosszat a rákja van, hagyja a francba. Azt szoktam mondani, ez kurvára olyan, mint a keresztapa. A különbség csak annyi, hogy nem szabad komolyan venni. Ez ugyanis nem kap Oscar díjat, még véletlenül sem. Tabasco! Jó, hogy nem kasszanyettáznak benne. Ki volt ez a hülye, aki ezt így összerakta? Mégis egy zseni. Két és fél óra tömény élvezet, már ami az első részt illeti. Még akkor is, ha a történetvezetés kibaszott lassú. 11 Oscar díj. Köszönjük a legjobb rendezés és a legjobb filmzene. Francis Ford Coppola és Ennio Morricone. A főszerepet belül barackmaggal a szájában. Marlon Brando játszotta. A film címe Godfather, azaz keresztapa.